alakulunk, és mint tudjuk, ugye a köveknek is lelke van, és ha úgy alakítod őket, hogy nem tetszik nekik, már szana széjjel vettem magam mindenhol. Ez a sárga por ilyen kurkuma egyébként, és ez, ha beleszorod a sebbe, akkor nem lepik a legyek. Ja, persze közben repdesnek a repülők. Ez mondjuk egy kis gép. Némelyik akkora. Na mindegy. Ez a kövecske esett épp most a lábamra. Szuper, minden. Na mindegy, áthordtam már ide a nagyját. Pillanatnyilag így néz ki. Hát ugye nyilván a tetőt muszáj vagyok ilyen rongyal befejezni. Nem rongy ez, hanem függöny. Oda már, ha megszakadok, se bírok betenni ilyen 40 meg 50 kilós köveket. Oda? Hát ez nem. Úgyhogy izét. De hát ez elég volt azt is ide hordani. Bász meg. Most így néz ki, nem tudom, hogy milyenek a fényviszonyoknak, hogy mennyire látszik. Természetesen ez teljesen föl lesz majd szögelve föntre. És így innentől kezdve megszűnik ez a... Ami most nincsen szél, ami így amúgy mindig van. Tehát most ilyen nagyon-nagyon kivételes és ritka alkalom, hogy nincsen. Hát persze, hogy szépen kirakom kővel, meg mit tudom én, hogy jól nézzen ki. Mert így még most egy kicsit nagyon cigányos. De hát az a sírlés most egy kicsit elvette a kedvemet, kurvára fáj a lábam, úgyhogy most valószínűleg leülök, vagy sütök egy kis tojást, vagy ilyesmit, nem tudom.